Na, hova menjünk, szívem? Szobá. Melyik szobába? Ez Zoé babái. Zoé babáé? Ez Zoé baba szobá. Ez a Zoé baba szobája? Igen? Itt vannak a játékok? Játékok. Játékok vannak. Milyen ruha van most te rajtad? Mi van a ruhádon? Póló. Póló is van rajtad? Meg? Milyen ruha van rajtad? Mi van a ruhán, kicsim? Cica? Ne. Vegyük le? Vele, baba. Baba, miért vegyük le? Másikat veszel fel? Másik. Melyik másikat? Hozd ide. Melyiket szeretnéd fölvenni? Hozd ide a másikat. Azt vegyük fel? Akasszuk le a fogastról. Fogason van. Tessék. Leveszed? Gyere, segít, anya. Köszönöm. Énekeljünk már közben valamit. Levegye, anya? Ezt vesszük fel? Vegyük fel. Azt nem kéred? Nem kéred azt a ruhát? Nem? Akkor ezt a másikat vegyük fel. Na várjál, segít, anya, jó? Tibzát visszahúzod? Húzod? Húzod, szívem. Hogy van az a dal, kicsim, hogy erdő, erdő? Erdő, erdő. Erdő. Hát ezt nem érti, anya. Madár lakik. 12. Cukrot annak a madárnak. Ki? Baba. Csárdás. Gyalom. Ki ez a szoba? Nem, ez az anya, meg az apa szobája. Viszed a teádat? Felvesszük a másik ruhát, Zoé? Teám. Köszönöm. Teám. És a télapónak hogy énekelünk? Télapó. Megnézzük? Becsukod? Kiskezetre vigyázz. Húzzad, szívem. Elhúzod? Vigyázz a kezedre. Kezedre vigyázz. Segítsek? Nézd már, apa elhúzta. Tessék? Babáé. Anyáé is? Anyáé? Kakas. Kiskakas gyémánt félkrajcára. Hol a törökbasa? Ott a törökbasa. És kiskakas hol? Kiskakas. Ott van. Mit csinál a kiskakas? Eloltja a tüzet.
Hogy kiabálsz szépen apának? Ide, baba! Édesapa! És szépen anyának? Ide, baba! Édesanya! Tessék! Tessék, tessék. Ott a török basa? Basa. Méhecske. Megcsípték? Megcsípték a méhecskék? Medé. Megcsípték a fenekét? Fenekét. La. Ott a lába, igen. És hol a keze? Oda, Hol a keze? Török basának a keze. ott. Ott van. A másik eze. Hol a másik Keze keze? is ott van. Ott van. Keresd meg. Mama. Brumma, brumma. Füles mackó, mondd most nektek szép meséket, gyerekek. Ó, hát ezt nem is érteni, amit mondol, szívem. Erdőt énekelt már. Énekeljük el a második verszakát. Búza, búza, Herudi. Nevet, Dédi. Nevet, ott, ott a nyelve is, igen. Nevet. Tőle nevet. Csőrike is. Csőrike is nevet, igen. Csőrike is nevet. És Szilveszter Miaucica is nevet. Dédi. Dédi. Jövő. Ott a szemüvege, igen. Ja, nem jó. Jövő. Ott is másik szemüvege is van. Már. Mászol? Hova mászol? Cheese! Jaj! Ott van a cheese. Igen, fényképezőgép. Jó. Ott nyomod. Nyom. Nyom, nyom, nyom. Énekeljél már valamit ide a kamerába. Na jó. Ne nyomjad. Zoé baba. Huncut vagy. Huncut kutya vagy. Baba, keressünk egy mikrofonvalót, jó? Gyere. Gyere, keressünk egy mikrofont, és abba kell énekelni. Ott van a lapát, vagy a gerebje. Gyere, fordulj ide anya felé. Na, hogy énekeled el az erdőt? Táncoljál is hozzá. Marosszéki. Apa is énekeljen? Mondjuk el a tavaszköszöntő verset. Jó, mondd már. Jó, hogy látlak.
Megkérdezem. Hogy van tovább, szívem? Zoé, hogy van tovább? Jó, hogy látlak. Megkérdezem. Mi hírt? Mit üzensz? Szedd a lábad. Szedd a lábad. Hogy van tovább, Zoe? Bohóc vagy. Ki a bohóc? És azt mondd már nekem, hogy hívnak téged? Milyen Zoé baba vagy? Hogy hívnak téged? Zoé, Zoé, mondd már meg. gyere, mondd meg ide a kamerába, hogy hívnak téged? Húzod? Na most ne húzzad, most ki van húzva, Zoé baba. Kerék. Anya szokta húzni? Gyere, gyere. Hova menjek? Nem bírod húzni? Jaj, nehéz. Nem bírod. Anya segítsen? Nem bírom. Jó, Istenem. De már Zoé baba ki van húzva, szívem, az ágyakó. Azért nem bírod kihúzni kintem. Visszateszed a fogast a szekrénybe? Nem jön le? Húzd ki. Húzd ki, Zoé baba. Úgy, még húzzál rajta. Még húzhatod. Úgy. Nem, jó van, nem kell letörni. Úgy. És most vedd le róla a ruhát, amit föl szeretnél venni. Melyiket szeretnéd fölvenni? Azt akarod fölvenni? Csak egy fogat. Azon nincs ruha, szívem. Nincs ruha rajta. Zoé, figyelj már ide, a kamerának mutasd már meg, hogy kell ugrálni. Fogad? Nem, azt ne vedd a szádba, Zoé. Megnézzük, add ide nekem. Köszönöm. Mutasd már meg a kamerának, hogy kell ugrálni. Ugrálunk. Rajta. Mint a verebek. Rajta, gyerekek. Hova mész? Szia! Hova megyünk? Huncutkodol? Kuc-kuc, ugye? Ugye, hogy a huncutkodás? Gyere már, süsű, meg baukutyus. Hol vannak? Megkeressük őket? Oh, yeah.